halott. Az 500 lesz. És ha még él... Tudod, mik ezek a vágások? Apám nagy piás volt, maga a gonosz. Egyik este a szokásosnál is dühösebb lett. Anyuci egy konyhakéssel védekezett. Ez nem tetszett neki. Egy cseppet sem. Szóval a szemem láttára elvette a kést és elintézte. Közben végig nevetett. Aztán felém fordult, és azt mondta, miért vagy ilyen komoly? Elindult felém a késsel. Miért vagy ilyen komoly? Bedugta a pengét a számba. Most úgy kanyarítok az arcodra. És... miért vagy ilyen komoly? Nos, egyelőre kis cég a miénk, de minden feltétel adott az agresszív terjeszkedéshez. Az úri emberek közül kicsatlakozna a céghez. Ó, jelenleg csak egy üresedés van, válogatást kell tartanunk. Zavarjátok le.